Az Európai Mobilitási Hét minden évben szeptember 16-a és 22-e között kerül megrendezésre. Ezen a héten az európai városok és nagyvárosok fokozott erőfeszítést tesznek a fenntartható közlekedési megoldások bevezetésének népszerűsítésére, ösztönözve a lakosokat, hogy próbálják ki a gépkocsi használat helyetti alternatívákat. Az esemény zárónapján, 22-én autómentes napot tartanak mindenütt. Bonyhád Városi Önkormányzata az idén már 18. alkalommal csatlakozik, és nagy-nagy szeretettel és egyre színesebb programokkal próbáljuk megszervezni ezt a napot, aminek a lényege az az, hogy felhívjuk a közlekedés által okozott környezetszennyezésre, ugye a kipufogógáz által okozott levegőszennyezésre, és sajnos egyre több autó van az utakon, ami ugye, hát most így az útfelújítások kapcsán egyre jobban észrevehető, hogy ugye közlekedési nehézségeket is okoz, ezért ezen a napon próbálunk alternatív közlekedési eszközöket is bemutatni, így például ugye már a hagyományosan ismert kerékpár, ezen kívül lesz egy elektromos egykerekű, Pécsről érkezik egy úriember, aki már tavaly is vendégünk volt, illetve az idén az egyre nagyobb népszerűségnek örvendő elektromos rollereket is bemutatjuk, ki lehet próbálni, illetve aki jön ez a szolgáltató, ő be is tudja mutatni, és vásárolni is lehet majd nála. A napnak az attrakciói korábbi évekhez hasonló, ugyan lesz egy megnyitónk, melyet egy bemelegítés követ, és 9 órakor kezdődik a megnyitó, és 9:30-kor lesz egy gyalogos, aki a kicsiknek futóbiciklis, kismotoros, babakocsis, nordic walkingos, ki mivel szeretne, lesz egy ilyen felvonulásunk. Napközben lesz kezeslábas játszóház, trükkös kerékpárok. Ezek olyan átalakított járművek, melyek használata mosolyt csal az ember arcára. Van köztük ellenkormányzós bicikli, vagy olyan kerékpár, ami egy rádióval van összekötve, és csak akkor szól, ha tekerik, de egyéb feladatokat is adnak majd a különös szerkezetek. Részt vesznek az önkéntes tűzoltók, a mentőszolgálat munkatársai bemutatót tartanak, a rendőrség is jelen lesz, a felvonulásukat kísérni is fogják. Ezen kívül lesz egy kresszsuli, ahol a gyerekek csapatokban vesznek részt, a csapat egyik fele lesz a közlekedési eszközzel vesz részt, majd a játékban a másik fele gyalogosként, és a kresztábláknak megfelelően kell közlekedni a pályán. Az idősebbeknek lesz kreszteszt, minden résztvevő tombola sorsoláson vesz részt, ez a kerékpáros felvonulást követően 3 órakor fog kezdődni. A kerékpáros felvonulásunk a minden évben, ugye ez mond ugye a napnak a fénypontja, ez 2 órakor kezdődik. A program a művelődési ház mögött a rendezvénytéren, a korábbi kaszinókertben lesz megtartva. A rendezvény az elsősorban ugye a fiatalabb korosztályt szólítja meg, részt vesznek óvodások, általános és középiskolások, de a felnőtteket is nagy szeretettel várjuk, hiszen a trükkös kerékpárokat ők is ki tudják próbálni, illetve a felvonuláson is részt tudnak venni. 2 órától lesz egy véradás, ami minden évben meg szoktunk szervezni, és ezen is szeretnénk, ha minél többen részt vennének a lakosok. A program célja, hogy csökkentsük egy részt a környezetszennyezést azáltal, hogy az autók helyett kerékpárral, rollerrel, vagy esetleg gyalog közlekedünk. Nem csak ezen a napon, az autómentás napon, hanem úgy általában a munkahelyre, iskolába, óvodába, mindennapi teendőinket ilyen alternatív közlekedési eszközökkel intézzük el. Ezen a napon, mivel az a lényeg ennek a napnak, hogy csökkentsük a környezetszennyezést, és minél kevesebbet használjuk autóinkat, így a tömegközlekedési eszköz, a helyi járatos busz közlekedés díjmentes a bonyhádi lakosok számára. Szeptember 22-én tehát számos programmal várják az érdeklődőket Bonyhádon, és egy helyi kerékpáros vállalkozásnak köszönhetően a nap során ingyenes, gyors szervízre is elvihetik a lakosok a kétkerekűiket.